Mértékegységek kultúrtörténete 11. fejezete a mérés és gazdaság kapcsolatáról szól. Amint láttuk, a mérési eredmények megbízhatósága, összehasonlíthatósága és visszavezethetősége a kölcsönös elismerhetőségéhez szükséges, és a kölcsönös elismerhetőség viszont nemzetgazdasági érdek. Fejlett társadalmakban a GDP 3-6%-ához tartozó tevékenységekhez kapcsolódik közvetlenül mérés, és ezen mérések költsége a GDP 1%-a, de közvetlenül kimutatható haszna 3-7%, tehát a megtérülési ráta átlagon felüli. A tömeg, térfogat vagy hosszúság alapján árusított termékek a GDP 10%-át teszik ki, tehát az ellenérdekelt felek jogainak érvényesítése, a függetlenség, objektivitás, a manipulálhatóság kizárása miatt jogilag szabályozni kell az adásvétellel kapcsolatos méréseket. De így volt ez már a történelmi korokban is, ahogy arra számos példát láttunk. Például a manchesteri városháza falán lévő 12 bronz falfestmény egyike a weights and measure-nek, vagyis a súly- és mértékügynek állít emléket azzal, hogy 1556-os városi rendeletet idéz, amely rendelet így szól: Manchester város polgárai és mások minden súly- és mértékügyi esetben kötelesek királyi etalon által végzett vizsgálatra küldeni eszközeiket. De így van ez napjainkban is, amikor a törvényes metrológiáról nemzeti jogszabályozás, uniós irányelvek, a velmek, európai együttműködés, a nemzetközi OIML szervezetek gondoskodnak. Kölcsönösen elismerhető mérési eredmények az egységes belső piacok működéséhez, az áruk szabad áramlásának biztosításához, az egymegállításos vizsgálatokhoz kapcsolódik. A Kereskedelmi Világszervezet TBT megállapodása hangsúlyozza ezt már az 1979 óta. 1979-ben még a GATT, az Általános Vám és Kereskedelmi Egyezmény kiegészítése volt ez a TBT megállapodás, ami a Technical Barrier of Trade, vagyis a kereskedelem technikai korlátjainak lebontásáról szóló egyezmény, amelyben ilyen fogalmak jelentek meg akkor először, mint a megfelelőségi vizsgálati eljárás, a vizsgálati eredmények kölcsönös elismerése, amihez szükséges a mérési eredmények visszavezethetősége, illetve az akkreditáció, amelyik a technikai eljárás alkalmazhatóságának bizonyítéka. Csak zárójelben, 95-ben a GATT átalakult a Kereskedelmi Világszervezetté, a WTO-vá, de ezt a TBT megállapodást megtartották. Ennek a világszervezetnek 150 ország és az Európai Unió a tagja. Még talán annyit, hogy az előbb a TBT megállapodásból idézett fogalmak minden minőségbiztosítási, minőségirányítási szabvány, kézikönyv része, mert a 70-es években indult el ez a minőségbiztosítás rendszere Angliából, aztán Japán hamar átvette, ma már a világon így gyártanak komoly gyártók, és eredményes volt ez a
eléggé bürokratikus, adminisztratív minőségbiztosítási vagy minőségirányítási rendszer, mellyel számos szabvány foglalkozik, mert példaként hát az automotorok, amelyekhez ma már 300 000 kilométerig hozzá se kell nyúlni, az 50-es, 60-as években pedig 70-100 000 kilométerenként újra kellett fúrni és gyűrűzni a hengerfejet. A mérés tudományos szerepét Obama elnök energiaügyi tanácsadója, Q professzor példázza híres mondásával, ami így hangzott, hogy a pontos mérés a fizika szíve, tapasztalatom szerint az új fizika a következő tizedesnél kezdődik. Steve Q professzort mi ismerjük, mert 1997-ben Nobel-díjat kapott a lézerhűtéses technika és a Bose-Einstein kondenzátum kimutatásának, kísérleti kimutatásának igazolásáért. Kultúrtörténeti áttekintésünkben századokra visszamenőleg megismerkedtünk olyan tudós párosokkal, ahol a kísérleti fizikus, a metrológus mérési eredményei alapján az elméleti fizikus olyan elméleteket alkotott meg, amely kivívta a kortársak tiltakozását, irítségét és az utódok elismerését. Az első ilyen tudós páros, akivel foglalkoztunk, Arisztarchosz és Kopernikusz, igaz, hogy majd 2000 év van kettőjük között, de Arisztarchosznak az általunk tárgyalt föld-nap, föld-hold távolság mérései ihlették meg Kopernikuszt, és ezek alapján dolgoztak ki a heliocentrikus világképét, tehát a napközpontú világképet, ami pedig hát élesen ütközött Ptolemaiosz és Arisztotelész geocentrikus földközpontú világképével, illetve a katolikus egyház akkor érvényes világképével. Tycho Brahe királyi csillagász, aki svéd királynál, Prágába cseh királynál, különböző udvaroknál dolgozott, és arról híres, hogy nagyon nagy felbontó képességű és pontos méréseket hajtatott végre úgy, hogy 6 méteres sugarú kvadránssal, nagy felbontással egyszerre 4 csillagász egymástól függetlenül mérte ugyanazt. Ezen mérései, a világűrben végzett mérései alapján dolgoztak ki Kepler a bolygómozgás törvényeit. Galilei, aki rendkívül pontos kísérleteket, nagyon tiszta modelleket, a kísérleteit gondosan dokumentálta, matematikai modellt alkotott, a mérés hibáját gondosan kiszámolta, tehát ezen nagy gondossággal végrehajtott kísérleti eredményei alapján Newton 2 év alatt, amikor is a pestis járvány miatt önkéntes karanténba vonult szülőfalujában, az alatt dolgozta ki. Szörnyű aktualitása van ennek az önkéntes karanténnak napjainkban. Faraday, könyvkötő segédként 3700 nagyon gondosan végrehajtott, dokumentált és kísérletet hajtott végre, és rendkívül tiszta fejjel ismerte föl az összefüggéseket. De hát itt említhetnénk Gauss, Ampere, Volta, Lenz, Biot, Savart, és így tovább, a kor nagy kísérleti fizikusait,
Franklinről nem beszéltünk, pedig egy rendkívül színes egyéniség volt. Ő volt az Amerikai Egyesült Államok párizsi nagykövete, és a követségi fogadásokon elektromos kisüléseket, elektrostatikáról szóló előadásokat mutatott be, és hát ámította el a dámákat. Tehát emlékeznek arra is, hogy ebben a korban az ipari forradalom miatt került előtérbe az energiával kapcsolatos mennyiségek mérése, tehát az elektromosság, a hőfizika, és így tovább. Ezen kísérleti eredmények alapján Maxwell alkotott óriásit, kidolgozta az elektromágneses fény elméletét, meg az elektromágneses térelméletet, de hát a szabályozások elméletét is, és a többi, és a többi. Rutherford, aki radioaktív és elektromágneses sugárzások terjedésével foglalkozott, atommodellit alkotott, megsejtette a neutront, megjósolta, hangoztatta a magátalakítás, a maghasadásnak a lehetőségét. És gondos kísérleti eredményei alapján Einstein, Planck, Bohr, Heisenberg valóban hihetetlen új elméletekkel, a relativitás elmélettel, kvantumelmélettel, atomelmélettel, határozatlanság reláció megfogalmazásával járultak hozzá a tudományos fejlődéshez. És mindez egyre nagyobb pontossággal. Aztán Bajzoltán, Essen, ahol a kísérleti és elméleti munkásságával Bajzoltán kimutatta a fény sebességének rendkívül nagy állandóságát. Essen atomórájával megteremtette az időmérés az atomidőre visszavezethető időmérést. Hench professzor ugye a femtoszekundumos frekvenciafésű technológiával a lézerspektroszkópia területén alkotott hatalmasat. Von Klitzing a kvantumhall effektus területén, Josephson a feszültségetalon és hát a makroszkópikus kvantumfizika gyakorlati használata terén. És mindez egyre nagyobb pontossággal, egyre kisebb bizonytalansággal, és ez a fejlődés napjainkban is tart ugyancsak, mert robbanásszerűen nő a megbízható, összehasonlítható és visszavezethető mérések iránti igény az iparban, mezőgazdaságban, környezetvédelemben, életminőségben, kémiában, de a nano- és biotechnológiában. És ez a felsorolás sorrendje a bonyolultság sorrendje is. Természetesen ez a fejlődés, ami napjainkban is tart, és szakadatlanul folyik, de egyre nagyobb investícióval és egyre nagyobb együttműködésben. Nézzünk erre pár példát, pár gigantikus innovációt. Az első, amivel foglalkoznánk, a Franciaország és Svájc határán nemzetközi együttműködésben létrehozott 23 kilométer kerületű, a föld alatt 50-150 méterrel lévő szupravezető mágnesekkel működő gyorsító, ciklotron, aminek a másik nagyon
híres és említést érdemlő egysége a Nagy Hadron Ütköztető. Hogy nagy, az abból látszik, hogy itt egy úr ül széken. Ez a Nagy Hadron Ütköztető és ez a 23 kilométeres gyorsító arra építették, hogy a protont föl tudják gyorsítani, lehetőleg olyan 7 tera elektronvolt mozgási energiára, és a két ellentétes irányú és 7 tera elektronvoltra fölgyorsított protonok ütköztetéséből remélik azt, hogy választ kapnak arra a 64-ben Engel és Higgs professzorok által megjósolt, egymástól függetlenül megjósolt részecskére, információadó, tömegadó részecskére, a Higgs bozonra. A gond az, hogy ilyen hatalmas energiák ütköztetése mellett ilyen scintillációs képek kiértékelésével próbálják megtalálni a Higgs bozont úgy, hogy minden 10⁻13. Ütközésnél van valamilyen valószínűsége annak, hogy keletkezik akkor Higgs bozon. Végül is sok-sok gond után, tehát például amikor még csak 3 tera elektronvolt környékére tudták gyorsítani a protont, akkor egy hibás ütköztetés hatására a falba ütközött, és kiukasztotta ezt a Nagy Hadron Ütköztetőt, amit aztán 2-3 évig emiatt állt ez a Higgs program. Még annyit említenék meg, hogy ennek a Nagy Hadron Ütköztetőnek egy részegysége a Debreceni Atomfizikai Kutatóban készült. Miről is van itt szó? Hát nem tudjuk. Nem tudta az angol tudományokért felelős miniszter se, aki 1993-ban már megelégelte, hogy olyan hatalmas összegeket kell nekik támogatni a CERN-t ebben a Higgs programban, hogy megtalálják a keresett Higgs bozont, amiről ő semmit se tudott, hozzánk hasonlóan. Ezért aztán kiírt egy jelképes díjat, egy üveg pezsgőt annak a fizikusnak, aki egy közérthető magyarázatot ad a Higgs bozonra. Ezt a nagy díjat a Londoni Egyetem egyik fizikusa nyerte meg. Magyarázatának az a lényege, hogy véleménye szerint beszélni kell a Higgs mechanizmusról és a Higgs bozonról. A Higgs mechanizmus az ő példája szerint az olyan, hogy amikor tudósok egy garden partyn páronként állnak és beszélgetnek egy konferencia nyitó napja előtti este, ugye ezek a get well partik, ahol egymással ismerkednek, illetve hát a régi ismerősök találkoznak. Ezen a garden partyn a teremben egyenletesen helyezkednek el ezek a tudós párok, beszélgetnek egymással. Egyszer csak az ex-miniszter asszony, Margaret Thatcher a kíséretével belép a terembe, és egy V-sebességgel igyekszik a termen keresztül menni. Na de hát a tudósok nagy része késztetést érez, hogy közelébe odalépjenek, üdvözöljék, és ebből következően ez a V-sebességgel, M/V impulzussal a terembe belépő Thatcher asszony és kíséretének az impulzusa állandóan változik azzal, hogy további tömegek mennek oda közel, és üdvözlik a miniszterasszonyt. Tehát
Tehát egyre nagyobb energia szükséges az egyre nagyobb M-V impulzusú folyamat fenntartásához, Thatcher asszony vonulásához. Tehát ez a Higgs mechanizmus, és ez a garden party, az a tudósok által egyenletesen betöltött tér, a tudósok által egyenletesen betöltött tér a Higgs tér. Tehát ebben a Higgs térben viszont a Higgs bozon maga az egy olyan információs csoportosulás, amit úgy magyaráz ez az angol fizikus, hogy a tudósok egymással beszélgetve egyenletesen töltik ki a teret, mikor érkezik ez egyik tudós csoporthoz egy pletyka, egy információ, akik késztetést éreznek, hogy a szomszédos csoportokhoz lépve átadják ezt a információt. Ergo elindul a terembe, vagy egy irányba, vagy egy szögbe szétszóródva egy információ hullám, és ez a Higgs bozon. Tehát a Higgs bozon az se nem anyag, se nem valami megfogható. A elméletű 64-ben született elmélet szerint ez egyenletesen tölti ki a világűrt, és tömegadó részecskének tekinthető. Hogy miről is van itt szó, ez a kvantummechanikának a modelljére, a standard modellre hivatkoznék, ott lehet látni, vagy sejteni ennek a Higgs bozonnak a helyét, azok részecskék, ezek részecskéknek nevezik, ugyanakkor hát láttuk, hogy van, aminek ugyan tömege van, de energiája van, de igazából egy tömegadó részecske. Hát szóval kérem szépen, vannak az első sorban a fermionok, amelyet ugye Fermi, az atomfizika nagy kísérleti fizikusa elismeréseként neveztek el. Hát a fermionok közül például tökéletesen ismerjük az elektront, amelynek ugye tömege, illetve energiája van. Itt a tömeget elektronvoltban adják meg, az elektronvolt egy energia, de ez nekünk semmi gondot nem okoz, mert Einstein óta tudjuk, hogy az energia és a tömeg között csak egy arányossági tényező van, ahol az arányossági tényező a fénysebesség négyzete. Tehát itt vannak ebben a sorban a fermionok, a következő sorban a bozonok. A bozonokat is tudjuk honnan ered, ugye a Bose-Einstein kondenzátum az 5. halmazállapotnál említettük, hogy Bose egy indiai fizikus volt, aki fölvetette az 5. halmazállapot lehetőségét, ezt a ő fölvetésére dolgozta ki Einstein a 5. halmazállapotra vonatkozó elméletét, amit aztán a 90-es évek elején közepén tudtak csak bebizonyítani a lézerhűtéses technika segítségével. Q professzor, ugye előbb beszéltünk róla. Tehát itt ebben a sorban például tökéletesen ismerjük a fotont, amelyiknek nincs is tömege, nyugalmi tömege, csak amikor fénysebességgel terjed, akkor van véges tömege. Ezzel szemben a Higgs bozonoknak kifejezetten nagy tömegük van. És itt a harmadik sorban a mi Higgs bozonunk, ami tömeget kölcsönző részecskének nevezik, ugyanakkor elég nagy tömege, nagy energiája van. Ugye, hogy mi ezt nem teljesen értjük,
Nem csak mi vagyunk így vele, hanem erre mondta Bohr, aki azért a kvantummechanika nagy szakembere volt, és élesen vitázott Einsteinnel a relativitás elmélet kontra kvantummechanika közötti megközelítésbeli különbségekről. Ugye Bohr mondta azt, hogy aki a kvantummechanikát tanulmányozza, és nem szédül bele, az nem is érti. Feynman pedig azt mondta, hogy a kvantummechanikát nem lehet megérteni, a kvantummechanikát csak matematikailag le lehet vezetni. Ugye Schrödinger hullámegyenletei szólnak erről. Na szóval a lényeg az, hogy ez a standard modell, amit sokan támadnak, mégis a 4 kölcsönhatás közül 3-at nagyon jól leír, és a legkülönbözőbb, ezeken a területeken a legkülönbözőbb kísérletek igazolják ennek a modellnek a létjogosultságát. Ugye a 4 kölcsönhatás, az elektromágneses kölcsönhatás, az atomok között lévő gyenge kölcsönhatás, és az atomon belül lévő erős kölcsönhatás, és a 4. az a gravitációs kölcsönhatás, de ez a standard modell arról semmit nem mond. Tehát ez a Higgs bozont keresik, ez a Higgs bozon valahogy itt helyezkedik el, és ez a Higgs bozonnak egy szemléletes modelljét hallottuk az angol fizikus idézésével. Na, kérem szépen, ami minket még megfog ebbe a kísérletbe, az az, hogy 7 tera elektronvoltra szeretnék fölgyorsítani az ütköztetés előtt a protonokat. Az egyiket egyik irányba 7 tera elektronvoltra, a másikat másik irányba gyorsítva 7 tera elektronvoltra, és ezt a 7 tera elektronvoltos energiájú, mozgási energiájú protont ütköztetik. Mennyi ez a 7 tera elektronvolt? Ugye az elektron elemi töltését tudjuk, az 1,6 × 10⁻¹9 amper szekundum, vagyis coulomb. Ebből a 7 tera elektron volt, az 7-szer az elektron töltése, szorozva 1 volttal, és szorozva 10⁻12 a tera prefixummal. És kijön az, hogy ez körülbelül olyan 1 mikrowatt-szekundum energia. Hát ez nagyon kicsinek tűnik, de hát mégis mennyi lehet ez az 1 mikrowatt-szekundum? Mennyi például egy szúnyog mozgási energiája? Ha a Google-ba az ember beírja, hogy mekkora a szúnyog tömege, akkor kijön az, hogy 5 éhes szúnyog tömege 70 mg, de ott olvasható az is, hogy a repülésük átlag sebessége nem több, mint 1 km/h. Na hát ebből már ki lehet számolni egy szúnyog mozgási energiáját, mert az 1/2 m/v négyzet. Ugye a 70 mg-ot elosztom 5-tel, akkor 14 mg-ot kapok egy szúnyog tömege, szorozva, ezt kifejezem kilogramban, szorozva a sebesség négyzetével. A 1 km/h átírom méter/szekundumra, akkor az 0,3 méter/szekundum kerekítve, és így megkapom, hogy egy szúnyog mozgási energiája 1 mikrowatt-szekundum környékén van. Hát akkor minek kell ez a hatalmas investíció, mikor az a proton csak egy szúnyog mozgási energiájával tud vetekedni? Hát talán a titok a szúnyog és a proton tömege között van. Kérem szépen, a szúnyog tömege 14 mg, a proton tömege pedig mondjuk 2×10⁻27 kg. Tehát kijön az, hogy egy ilyen hatalmas 10/20 arány, tehát körülbelül azt látjuk, hogy a szúnyog tömege körülbelül 10×22-szer nagyobb, mint egyetlen egy proton tömege. Na hát ezben van a
lényeg, és ha most a 7 tera elektronvoltnál kiszámolom a proton mozgási energiájából, ugye ez a 7 tera elektron volt a gyorsítás utáni mozgási energiája, kijön az, hogy a sebessége már 8-9-essel megközelíti a fénysebességet. Tehát ugye azt a fénysebességet, amit Einstein relativitás elmélete értelmében meg lehet közelíteni, de elérni soha. És ha ebből ki tudom azt is számolni, hogy körülbelül 7500-szorosára növekedett a proton tömege ekkora sebességnél a nyugalmi tömegéhez képest. Tehát ezért csinálják ezt a gyorsítást, és próbálják a szcintillogrammokból, az ütközések képeiből megtalálni a Higgs bozont. Kérem szépen, ahhoz, hogy ezt megtalálják, hozták létre az internetet. Az interneten belül a grid rendszert. A grid rendszer egyik hatalmas szerverállomása egy Csillebércen van, fönt a volt KFK-i Központi Fizikai Kutatóintézet telephelyén. Több ezer fizikus kutatja a szintillogrammok alapján a Higgs bozont. És ezeknek csak egy része, akinek ez munkaköri kötelessége. Itt amatőr csillagászok is részt vehetnek ebben a programban, ebben a kutatásban. És így aztán annak ellenére, hogy csak mind a 10 a 13. ütközésnél van valószínűsége annak, hogy találnak egy Higgs bozont, 2015-ben meg is találták ezt vagy 2012-ben. 2012-ben sikerült kísérletileg is kimutatni a Higgs bozont. 2013-ban Engler és Higgs professzorok azonnal megkapták a 1964-es jóslásukért a Nobel-díjat. A második példa az a NIF, az a National Ignition Facilities, Amerikában mondjuk úgy fordíthatnánk, hogy nemzeti gyújtóberendezés. Ez 48 darab hatalmas energiájú impulzus lézerből áll, amit úgy tudnak szinkronozni, hogy egy pikoszekundumon belül egyszerre egy 50 mikrométeres térben találkozva bombázzák ebbe az aranykapszulába rakott hidrogént, a nehéz hidrogénokat, tehát ebben egy proton, egy neutronos nehéz hidrogén, a deutérium, és egy proton és két neutronos a trícium, tehát ez a két nehéz hidrogén van ebbe az aranykapszulába zárva, ebbe a hatalmas gömbbe jön be egy pikoszekundumon belül egyszerre a 48 impulzus lézer hatalmas energiájú impulzusa, és a gömb belsejébe középen ez a mintatartó tartja ezt az aranykapszulát, és az ütközéskor 40 millió fokos hőmérséklet és 100 millió bár nyomás keletkezik ezen a ponton, és alakítja át az aranykapszulába zárt hidrogént héliummá, fölszabadul hatalmas kötési energia, és egy csomó nagysebességű neutron is létrejön. Ez tehát a napot modellezik a Földön, ez a magfúzió, ugye, amikor átalakítják a hidrogént héliummá, és a kötési energiát szabadítják föl. Természetesen ez folyamatos energiatermelésre nem alkalmas, sőt, legalább 5 év kellett ahhoz, hogy megjelenjen 2015-ben a NIF-nek az a közleménye, hogy végre
egy ilyen ütköztetésnél nagyobb energiát sikerült felszabadítani, mint amennyi a befektetett. Tehát az impulzus lézerek gerjesztéséhez felhasznált, befektetett energia. Ennél talán ígéretesebb a folyamatos energiatermelés szempontjából az úgynevezett plazmafúziós reaktor kísérletek, ezeket tokamaknak hívják egy orosz eredeti alapján, mert az Szovjetunióban kísérleteztek ezzel, ők nevezték el tokamaknak, de hát kísérleteik akkor eredménytelenül zárultak. Ezek a kísérletek napjainkban folynak, ez a német plazmafúziós reaktor kísérlet egy részlete. A lényege az, hogy a 35 millió fokos plazmát, ami semmivel nem érintkezhet, mert mindent szétégetne, egy ilyen gyűrű alakú térben szupravezető mágnesekkel tartják föl azt a gyűrű alakú és forgó mágneses mezőt, amely a térben középen tartja a 35 millió fokos plazmát, és így a falhoz nem ér hozzá, nem olvasztja el. Viszont Faraday óta tudjuk, hogyha ionizált folyadék vagy gázok folynak keresztül egy tekercs belsejében, akkor a tekercsben az feszültséget indukál. Tehát ezek a plazmafúziós generátoroktól remélik a szabályozható magfúzió fenntartását és folyamatos energiatermelést. Létrejött erre is egy CERN-hez hasonló nemzetközi együttműködés, az ITER, amit a franciák vezetnek. Az eredeti terveik alapján 2025-re megvalósul a folyamatos energiatermelés, de hát talán azért, mert a franciák vezetik, máig sincs semmilyen előrelépés. Szemben azzal a kevés információval, amit az ember folyamatosan hall, olvas, akár szaklapokba, de akár más sajtóban is, hogy a Pentagon támogatásával a denveri Lockheed Martin olyan konténerméretű plazmafúziós generátorokat gyárt, amivel ilyen kisebb hadihajókat egy évig üzemanyag felvétel nélkül tudnak működtetni. És mutattak is be ilyen kis torpedó romboló hajókat, amely állítólag ezzel működik, sőt a Lockheed Martin 2019-re ígérte azt, hogy gyakorlatilag kereskedelmi forgalomba hoz olyan, ahol 12 kg deutérium és trícium üzemanyaggal egy évig folyamatosan termel egy konténer méretű plazmafúziós reaktor, ami folyamatosan 100 megawatt teljesítmény leadására képes. Hát aztán 2019-ben erről nem hallottunk, 2020-ban se látni, hogy a piacon megjelent volna konténer méretű ilyen plazmafúziós reaktor. Különben a Lockheed Martint már ismerjük, mert ez a cég volt az, aki a Mars-szonda pályaparamétereit birodalmi mértékegységben programozta, a NASA, ahol már 90 óta kötelezővé vált az ESI használata, a pályavezérlést ESI rendszerbe, metrikus rendszerbe csinálta, bele is lőttek a Marsba, és ugye 25 millió dolláros félreértésnek minősítették ezt a katasztrófát. Ugye mi volt ott a gond? A mérési eredmények nem voltak összehasonlíthatók a két különböző mértékegységrendszer miatt.
Foglalkoztunk a gravitáció tárgyalásánál, a Newton állandó és a nehézségi gyorsulás tárgyalásánál a gravitációs hullámokkal. Ugye ez volt Einstein 1918-ban vagy 28-ban kiadott utolsó olyan jóslata, ami egészen 2010, nem tudom mikor volt ez, 2018-ban. Tehát 1918-as Einsteini jóslat 2018-ban igazolódott be, a két amerikai, a keleti és nyugati part közelében lévő LIGO interferométerrel. Ugye ez mind a kettő L-alakban két 4-4 kilométeres szárú vákuumcső, ami ha a gravitációs tér hullámzik, akkor ott mindennek a mérete változik, kivéve a fény sebességét. Tehát pontosan ezt a hihetetlen pici méretváltozást tudják a LIGO interferométerrel kimutatni, és ugye hát kimutatták vele, hogy párszor 10 millió évvel ezelőtt két fekete lyuk összeolvadásából mekkora hatalmas energia szabadulhatott föl, ami megrengette a gravitációs teret. Aztán olasz Virgóval kiegészült ez, ma már a Föld 3 pontján lévő ilyen interferométerrel vizsgálják a gravitációs hullámok változását, és meglepődve tapasztalják azt, hogy nagyon sok ilyen észlelés van. Ebbe a rendszerbe illeszkedik bele az a terv, ami a Mátrában Gyöngyös oroszi szénbánya, elhagyott szénbánya föld alatti vájatában ilyen háromszög alakú interferométert, ilyen lézerinterferometriás csillagászat céljára szóló speciális interferométert lehetne létrehozni, amivel nem csak a gravitációs tér hullámzását, hanem a irányát is, hogy honnan jött, azt is lehetne indikálni. Ezt a tudós társadalom, a kormányzat nagyon fölkarolta. Ugye ez annak köszönhető, hogy a LIGO programban előkelő helyen van egy fiatal magyar házaspár, és hát az ő segítségükkel, az ő információjuk alapján tervezték ezt a lehetőséget. Aztán a kormányzat, hát Palkovics professzor úr elkezdte a 30-40 éve változatlan akadémiai intézetek támogatását csökkenteni, vagy szándékába állt, ami aztán kiváltotta a tudós társadalom félelmét, ellenkezését, úgy, hogy a tudósok ezt elvetették, a kormány szóvivő egy negyedéve azt mondta kérdésre, hogy még nem született döntés, hogy vajon megvalósítják-e, vagy nem valósítják meg, azért ez egy sok milliárdos projekt lenne. A negyedik példa az nem tartozik tárgykörünkbe, de érdekes és érdemes vele egy picit foglalkozni. Az 1990-ben konkrétan, 1990-ben kezdődött a Human Genome program, amiben 2000 vezető biológiai, kémiai laboratórium, biokémiai laboratórium vett részt az USA-tól Japánon keresztül nagyon széles nemzetközi együttműködésben.
Annyira exponált téma volt ez, hogy 2000-ben az USA elnöke és Nagy-Britannia miniszterelnöke együtt jelentette be, ahogy az emberi genom első vázlata elkészült. Ezen bejelentés szerint körülbelül 22 000 releváns genomja van egy embernek, és genomunk, a génjeink összessége, tehát 22 000 nem genom, 22 000 gén, domináns gén alkotják az emberi genom összességét. Aztán 2003-ig ezt javították, 2003-ban az életkönyvének nevezve megjelent ennek a végleges változata. Amiért ezt előhoztam, az azért, mert egyrészt azok a ma szitoxónak számító, hogy génmanipuláció meg klónozás, az pontosan ezért történt, mert a 2000 laboratóriumnak ugyanazt a génmanipulációval, ugyanazt a muslicát kellett eljuttatni, mind a 2000 laborba, illetve ugyanazt azt a nem tudom, fonálférget, amelynek csak valami 20 000 sejtből áll, tehát egyforma mintákat kellett előállítani, és ennek a technikája a génmanipuláció, és ezt nevezik klónozásnak. A másik, hogy egy ilyen alapkutatási témára azért a privát szféra, a milliárdos, a gazdag privát szféra azonnal rárepül. Itt is volt egy amerikai milliárdos, aki hát létrehozott egy kutatóintézetet, de a célja az volt, hogy ebben az államilag támogatott programban minden eredmény közös, és nem lehet korlátozni az eredmények használhatóságát szabadalmaztatással. Hát ez a magán milliárdos, ez mindent az embereivel, minden tudományos eredményt egy kicsit megkerült, átalakított, pusztán azért, hogy szabadalmaztatható legyen. Na hát ez az egészet aztán államilag állították le, mert ez nagyon komoly etikai kérdéseket vet föl. Tudniillik, génhiba például a rák is, ezt ma már ilyen DNS szekvenciák feltérképezésével meg lehet találni a hibás gén, és génmanipulációval ki lehet javítani. Csak hát ez az egész eljárás olyan súlyos dollármilliókba kerül, hogy ebben csak nagyon gazdag emberek reménykedhetnek, tehát mi el vagyunk zárva ettől a lehetőségtől. És amiért ezt fontosnak tartottam ezen túl menően megemlíteni, hogy ennek az egész programnak egy Francis Collins nevezetű biokémikus volt a vezetője, aki hát fiatal tudósként, természettudósként a természettudományban és annak evolúciójában hitt, és hát természetesen materialista alapon közelítette meg. Aztán mire ez az egész több mint 10 éves programot ő levezényelte, amikor megismerkedett a 2000 labor eredményével, a 2000 laborban lévő tudósokkal kapcsolatot tartott, olyan mennyiségű ismeretanyag gyűlt össze benne, és olyan kérdőjelek jöttek elő, amelyekről mi már beszéltünk, például a dimenziótlan természeti állandóknál, ugye például a finom szerkezeti állandó antropológiai vonatkozásairól, hogyha az nem lenne pontosan 1/137, akkor nem lenne szén, meg nem lenne a hő, ami az élet szempontjából nélkülözhetetlen. Tehát Collins is eljutott oda, hogy keresse a megmagyarázhatatlanban
a meglévő törvényszerűségek eredetét, és a 2019 végén vagy 2020 elején megjelent könyvébe, az Isten ABC-je, egy tudós érvei a hit mellett, végigvette a materialista filozófia állításait, az idealista filozófiai állításait, és az idealista filozófiák legtöbbje ugye elutasítja, vagy tehát kételyeket fogalmaz meg az evolúció elmélettel kapcsolatban, a darwini fejlődés elmélettel kapcsolatban, addig Collins eljutott oda, hogy a fejlődés elmélettel együtt fogalmazott meg egy olyan idealista filozófiát, egy olyan álláspontot, ami mindenképpen érdekes, mert érdekes ez a könyv, hogy sok működő filozófia, meg régebbi, meg mai filozófiai irányzat kritikáját is tartalmazza, a eredményeket, a értékes eredményeit hangsúlyozza, és ezek alapján kialakít egy olyan álláspontot, amit pusztán azért lehet talán komolyan venni, mert hát azért egy nemzetközi hírű tudós, aki egy ilyen program vezetésében valóban óriási tudást, jártasságot szerezhetett, fogalmazza meg a kérdéseit, a kételjeit, a természet törvényszerűségeivel, a természet tervezettségével kapcsolatos gondjait. És végül mindenképpen megemlítést érdemel az a 1919, tehát tavaly átadott szegedi ELI intézet. Az ELI az európai Extreme Light Infrastructure-ből ered intézet sorozat, amelynek egyik intézete Prágában van, ahol a lézeres részecské gyorsítással foglalkoznak, a másik Bukarestben, ahol fotoindukált nukleáris átalakításokat vizsgálnak, és Szegeden, ahol terahertztől a röntgensugárzásig attoszekundumos szélességű lézerimpulzusokkal kísérleteznek. Erről már beszéltünk. Ez mindegyik nemzetközi kutatógárda dolgozik benne. Ha én fiatal ember lennék, szívesen költöznék Szegedre, és próbálnék elhelyezkedni ebben az intézetben. Addig van egy negyedik ELI terv, nem tudják, hogy hol, az nagy titok. A lényege az viszont, hogy 200 petawattos, tehát 200x10⁵ wattos impulzus teljesítményű impulzus lézert akarnak létrehozni, hát amivel való kísérletek témája, területe, hát szinte beláthatatlan, de egy kicsit ezzel már korábban foglalkoztunk. És befejezésül a felelősség és kölcsönösség kapcsán, tehát a mérési eredmények megbízhatósága, összehasonlíthatósága és visszavezethetősége a kölcsönös elismerhetősége érdekében fontos, ezért aztán 50 ország nemzeti metrológiai intézetének vezetője 1999-ben aláírta azt a súly- és mértékügy nemzetközi szervezetének azt a Mutual Recognition Agreement, azt a kölcsönös elismerési megállapodását, amely a aláíró országok nemzeti etalon laboratóriuma, Magyarországon az Országos Mérésügyi Hivatal nemzeti etalonjainak, nemzetközi kulcsösszehasonlításokon való megmérettetése és annak az értékelése adatai szerepelnek ebben a
KCDB nyilvános adatbázisban. A másik nyilvános adatbázis a CMC, ez kalibráló és mérőképesség adatbázis, ahol az Országos Mérési Ügyi Hivatal etalon laboratóriumnak kalibrálási és mérőképességének több mint 200 adata szerepel ebben a nyilvános adatbázisban. Ezek mind a BIPM honlapján megtalálhatók. Köszönöm szépen a figyelmet, a következő alkalommal a magyar tudósokkal, a nemzetközi hírű magyar tudósokra emlékezünk, az már nem a közvetlenül a tananyag része, de egy ilyen kultúrtörténeti előadás sorozat zárásaként illik megemlékeznünk természetesen a teljesség igénye nélkül a magyar tudósokról is. Köszönöm a figyelmet még egyszer.